Na jó, valami szeszelt értékelés féleséget kapjon a Z-kategóriás filmecske is, mert azért mégiscsak volt benne valami, ami a többi hasonló alkotás fölé emelte, még ha csak kicsivel is. Zombifilm. A szokásos történetet annyival spékelték meg, hogy itt tanoncok nem csak úgy kirándulni mennek az erdőbe, hanem tanulási célzattal. Helyszínelők lesznek a kis drágák, így szakszerűen odakészített hullákat kell nekik megvizsgálniuk. Ezzel a történetrész a dolognak kiismerült. Egyik nagy kedvencem, és szerintem méltatlanul került színész, Michael Shanks játsza az egyik főszerepet, ezért is néztem meg a filmet. Nem értem, hogy ezt a pasit miért nem szerepeltették több normális filmben. Jó színész. De legalábbis semmiképpen sem rossz. Ha Dolph Lundgrennek lehet egy rakat filmje, meg Jean-Claude Van Damme-nak, akkor egy ilyen tehetséges fazonnak miért nem? Mindene megvan a sikerhez, a nők beelványozzák, tehetséges, mindenféle szerepre jó a fizimiskája, mégsem játszott a Csillagkapun kívül egyetlen értelmes filmben vagy sorozatban sem. Döbbenet számomra ez a tény. Az Elysiumban játszik ugyan, de azt még nem láttam. Remélem marad ez a tendencia, hogy szerepeltetni fogják, mert igazán megérdemelni szerény véleményem szerint. Azt a tehetségtelen, undorító nőstény állatot, akiről már többször írtam, persze belerakják mindenféle mozis vígjátékba, mert valamiért azt hiszik, hogy vicces, vagy nem is tudom. Adam Sandlert meg sem említem. Kész katasztrófa. A filmezéstől eltűnt rám 2 életre. Na mindegy, puffogásból ennyi elég. A film, ahogy már említettem, eléggé Z-kategóri, ami kicsit kiemeli a többi közül, aztán a maszkmesteri munka. Ennek is leginkább a sérülésekkel kapcsolatos része. Itt ugyanis bátran mutogatják, hogy a zombik eszik, pontosabban csak úgy tesznek a különböző testrészeket, belsőségeket. Ezt még a The Walking Dead sorozatban sem láthattuk ilyen részletességgel. Az is érdekesség mindenképpen a többi hasonló témájú filmhez képest, hogy itt nincs felépítve a feszültség. Itt az első másodperctől kezdve az atmoszféra hang és képi és zene keverékével feszültséget teremt és tart fenn végig a rendező. Ez egy érdekes megoldás, de mivel sikeresen megoldotta, ezért egyáltalán nem zavaró, sőt, pedig elég nagy bátorság kellett hozzá. Szerintem ebből tanítani lehetne a többi rendezőt, mert valami olyat valósított meg a kanadai Laura Dean, amit eddig mástól nem igazán láthattunk, és jól csinálta. A fiatal színészpántákról jót nem tudok, a rosszat meg kihagyom, annyi legyen elég, hogy némelyikük síralmasan játszott, némelyikük pedig túljátszotta a szerepét már az első néhány másodpercben, ami nem semmi, amikor megjelentek a filmben, borzasztó, írtóra zavaró volt. Egy megnézést megér a film, de tényleg nem egészében értékes, hanem ezek az említett kisebb-nagyobb ismérvei, amik kiemelik a többi zombi film közül. Ja, és ki ne felejtsem, végre veszélyesek a zombik, ráadásul fejlődnek, tehát ahogy esznek, egyre veszélyesebbek, egyre gyorsabbak, egyre vérszomjasabbak, egyre erősebbek, és olykor még gondolkodnak is kicsit. Persze csak az élemszerzés véget. Ez tetszett, hogy frankon menekülni kell előlük, nem csak annyi, hogy fejbe kell baszni őket, aztán kész. Szimpatikus rendezés, szinte $0, épp hogy nem független film, vagy talán annak is nevezhetnénk, úgyhogy egy piros pontot feltétlenül megér. Na, hát ez a szösszenet egész nagyocskára sikeretett, nézzétek tovább a trailert, jó szórakozást a filmhez! Oh, shit.